Hát semmi úton nem bírtok eléje kerülni. Miért öltél fel el zavart, roncsolva a durván csendes napjait bomlott, s veszélyes dőresége által? Bevallja, érzi ő, hogy háborog, de hogy miért, nem mondja semmi áron. S a Forténak sem hajlandó felülni. Őrült ravaszként résen áll, mihelyt valódi, hogy léte felől akarnánk belőle csalni bármi vallomást. Élvegbe, nem vonátok egy kicsit? Fenséges asszony, történt, hogy útban egy csapat színészt értünk utol, s említőgesz neki, minek hallása némi látható örömre gyújtá. Itt vannak az udvar körül, s parancsuk is van, gondolom, hogy még ma este játszanak előtte. Való bizaz, s fölkéri általán felségteket, nézzék, s hallják meg azt a nem tudom mit. Kész szívvel, csak ösztönözni kell őt, jó urak. S unszolni kedvét, így gyönyörre folyvást. Tesszük, király. Óhajod szerint. Engedelmeddel. Hivatott, uram. Helyes, helyes. Menj, Gertrúd, te is. Mert titkon érteküldnénk Hamletért, hogy itt találja, csak mint egy esetleg Oféliát. Az atya és magam kémként, de jogosan elrejtezünk, és így látatlan, de látva elbírálhatjuk-e találkozást. És maga viseletéből ítélhetünk. Szerelmi búe, vagy nem, amitől rájött a szenvedés. Szót fogadok. Ofélia, rád nézve azt óhajtom, szépséged lett légyen a boldog ok. Hogy Hamlet így zavart. Remélem, így erényed a jó útra viheti mindkettőtök becsületére. Vaj, ha úgy légyen, asszonyom. Járkálj, te lányom, itt. Olvas a könyvből. Leplezze a tanulás látszata, miért vagy magadban. Hallom lépteit. Vonuljunk hátra, felséges uram.